Webshopod van, de elakadtál, vagy most indítanád el majd online bizniszét. Nem tudod, hogyan termelj nyereséget, vagy egyáltalán hogyan valósítsd meg ezt az egészet? A Webshop Navigátor gyógyír lehet a legtöbb problémádra. 10 év webshopos tapasztalati tudás közérthető nyelvezetben, ami végigvisz az összes általam ismert lépésen, mint egy GPS. Nem marketing duma, hanem vegytiszta útmutató, amivel éveket spórolhatsz meg az első 100 milliós árbevételig. Amikor én kezdtem, nem volt ilyen. Azért mertem megírni ezt a könyvet, mert több mint 30 éve vagyok értékesítő, és 10 éve élem az életem az online üzleti világban. Építettem és elbuktam közel 100 milliós lakásfelújítási webáruházat és dropshipping alapon működő padlóburkolat webshopot, de most is működtetek 9 országban értékesítő egytermékes online bizniszt, és eljuttattam festékwebshopot a piacvezetők közé évi 10 000 megrendeléssel. Ha szeretnél végre elindulni, akkor rendeld meg a Webshop Navigátort egy 2 személyes mozi áráért, és kezd el holnap a munkát. Mert nem az a lényeg, hogy mit tudsz, hanem az, hogy mit valósítasz meg belőle. Ideje hozzá látnod.